Gólpassz. Ez a tematikája idén a múzeumok éjszakájának, amihez a Rómer Flóris Művészeti és Történeti Múzeum kiállító terei is alkalmazkodnak. A rendezvény célja a kezdetektől fogva az, hogy a szokásostól eltérő módon hozza közelebb a nagy közönséghez a múzeumok világát. A Rómer Múzeum 8 helyszínen várja az érdeklődőket. Én összesen számoltam, de talán nyugodtan mondhatom, hogy több tucat, több mint 50 programmal, eseménnyel várjuk az érdeklődőket, és ezek rendkívül széles körben mozognak, rendkívül széles horizonton. Az egyes helyszínek és az események közötti kiigazodást egy kiadvány is segíti. A szervezők számára fontos volt, hogy ezen az éjszakán különleges élményprogramokkal készüljenek a látogatóknak. Itt találkozhatnak nálunk például hungarikumok számos elemével, második világháborús lőállással, ágyúlövés imitációval, tűzugrással, de haladjunk is sorjában. És ha már említettük a focit, akkor nem feledkezhetünk meg az idén 120 éves Eto'ról sem. Az emlékeket, anekdotákat passzolgatják Hajszán Gyula és Keglovics László, az Eto két emblematikus kiválósága. A beszélgetést Nagy Domonkos, a Hosszabb, mint zöld bloggere vezeti majd. Egy olyan közösséget próbálok most már 9 éve építeni, ami az Eto'hoz köthető. Azt gondolom, hogy ez nem csak egy lehetőség, hanem részben felelősség is, úgyhogy egy ilyen felkéréssel nem szabad elugrani. Tehát mindenképpen azt tervezem, hogy egy ilyen gördülékeny és jó hangulatú beszélgetés fog majd lezajlani a két igazi nagy legendánkkal. Az esemény sorozathoz a Kisalföld kultúrájáért egyesület is csatlakozott, amely táncházzal és tűzugrással várja az érdeklődőket a Széchenyi téren. Mindenki tudja, hogy Szent Iván héj a legrövidebb éjszaka, a leghosszabb nappal, és itt minden megtörténhet egy varázslatos éjszaka. Hát mi arra gondoltunk, hogy akkor legyen tűzugrás, és a szerelem, a lényege a tűzugrásnak egy szerelemvarázslás, jóslás, akik átugorják, főleg párok szokták, akkor a férhez menetel biztosítják, ha sikeres az ugrás. Nem maradhatnak el a családoknak, baráti társaságoknak szóló játékos programok sem, melyek nagy része egész éjszaka tart majd. A régi hagyományos játékok mellett, amelyek a Frumma házban, a Cserépkája történeti kiállításban, illetve a Kovács Margit állandó kiállításban elérhetőek, természetesen az új és nagyszerű időszaki tálatainkhoz is készültek új tartalmak, nem csak térképes nyomozójáték formájában, hanem QR-kódos leolvasható digitális játék formájában is, illetve a Borsos Miklós állandó kiállításban újra elérhető majd az önálló QR-kódos 4 tematikus sétánk is. Előadások, tárlatvezetések, koncertek és kóstolók is várják szombat este az érdeklődőket, akik a Menházban a Győri Zsidó Hitközség vallás és helytörténeti kiállítását ingyenesen tekinthetik meg. A múzeumok éjszakájára megváltott napi jegyek pedig a Rómer Múzeum mindegyik kiállítóhelyén érvényesek lesznek.